Krishna Nam, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram. Anyways, we're talking about the kirtan. Igen, a kirtanról In the beszéltünk. house of Srivas Thakur, where the Lord was surrounded by all these associates, including Dvaitavacharya. Srivas Thakur házában volt a kirtan, ahol az urat körülvette az összes társa, Advaitácsáryát is beleértve. And present were, at this time was only the Lord and His most confidential devotees. És ebben az időben csak az úr és a legbizalmasabb baktái voltak ott. And those who had appeared in various places in order to purify those places. Akik különböző helyeken jelentek meg azért, hogy megtisztítsák ezeket a helyeket. Just as Nityananda took his birth in Radhadesh and Ekachakra Gram, Az úr Nityananda Radhadeshben, Ékacsakrában született. and Haridas Thakur, he appeared in was Burdwan. Haridas Thakur pedig Burdwanban. And there are many other, Pundarik Vijayaniti, he appeared in Chattigram and Mukunda, and they appeared in other different places. Pundarik Vijayaniti Chattigramban és Mukunda és más helyeken. And it's explained that the Lord has arranged for His associates to take birth in all these different places so that they could purify everyone in those tracts of land by their presence. És az el van magyarázva, hogy azért jelentek meg ezeken a különböző helyeken, hogy megtisztítsák mindezeket a helyeket. And then at the necessary time, they all assembled in Navadvip Dham. És akkor a megfelelő időben mindannyian összegyűltek Navadvipdhamban. So there was the Lord and having kirtan every night in the house of Srivas Thakur. És akkor ott volt az Úr Chaitanya, és minden éjszaka kirtan csinál Srivas Thakur házában. And this brahmachari, as we explained, that he was very austere. He would eat simply some roots and drink a little milk. És ott el van magyarázva, hogy ez a brahmachari, aki be akart menni, ez nagyon lemondott módon élt, csak egy kis gyökeret evett, meg tejet. He was very, very anxious to have the opportunity to enter in and to see, but the Lord was only allowing the most confidential devotees at this time. És nagyon érdekelte azt, hogy szeretett volna bejutni és látni, hogy mi az, amiben csak a legbizalmasabb baktáit engedi az Úr, hogy részt vegyenek. And in this way the Lord was relishing the highest transcendental mellows of ecstatic love. És ilyen módon az Úr megízlelte az extatikus szeretet legmagasabb transzendentális ízeit. And it's actually explained at this place where Lord Chaitanya was, and during having these kirtans at the house of Srivas Thakur, it is none different than the place where Krishna was having his Ras Leela. És el van magyarázva, hogy ez a hely, ahol Srivas Thakurnak voltak ezek az éjszakai kirtanok a házában, ez nem különbözik attól a helytől, ahol Krishnának a Rasa Lílája volt. The Lord was satisfying all the internal desires of all of his associates during these kirtans. Az Úr az összes belsőséges társának a belső vágyait teljesítette a kirtan alatt. Especially when he manifested the Shatapraharya Bhava, the ecstasy of 21 hours. És különösen mikor volt ez a 21 órás extázis, Ecstasy of 21 hours, the Mahaprakash Lila. Mahaprakash kertelés. When Lord Chaitanya for 21 hours continuously, he manifested the mood of being the Supreme Personality of Godhead. Ahol az Úr Chaitanya 21 órán keresztül folyamatosan megnyilvánította ezt a hangulatot, hogy ő az Istenség legfelsőbb személyisége. But that was a special event. De ez egy ilyen rendkívüli alkalom volt. Up until this time, actually, the Lord had not even disclosed his divinity. Azelőtt az Úr nem is hozta nyilvánosságra az isteni mi voltát. And everyone was still perceiving as the son of Sachi Devi. És mindenki úgy látta őt, mint Sachi Devi fiát. Anyway, so this brahmachari, he wanted to get the opportunity to enter the kirtan, so he approached Srivas and asked him, please, will you let me in? És ez a brahmachari ugye be akart menni a kirtanba, ezért meg oda ment Srivashoz, és megkérdezte, hogy beengedsz engem? And Srivas told him, no, at this time the Lord is only allowing his most confidential associates. I'm sorry, you could not come in. És Srivas akkor azt mondta, hogy hát sajnos nem jöhetsz be, mert most az Úr csak a legbizalmasabb társait engedi be. But the brahmachari was thinking, but certainly he can recognize somebody like myself who's austere. De a brahmachari gondolta, hogy hát biztos elfogadna valakit, aki ilyen lemondott, mint én. And
He was very learned in scripture, very austere, Nagyon tanult volt a sásztrákban, és lemondott volt. and he thought those were his qualifications for being allowed in, and therefore he was persistent with Srivas. És gondolta, hogy ezek az ő képesítései, hogy beengedjék, ezért így makacskodott Srivásszal. So finally Srivas relented, and he said, okay, I will let you in. You have to go in and hide. Végül Srivász engedett neki, és azt mondta, hogy jó, beengedlek, de ha bejössz, akkor el kell rejtőznöd. So on that particular night, Lord Chaitanya was with his associates having kirtan. És akkor azon az éjszakán az Úr Chaitanya kirtan csinált a társaival. And in the middle of the kirtan, Lord Chaitanya stopped. És a kirtan közepén megállt. Everybody looked at him. Why is he stopped? Mindenki ránézett, miért állt meg? And Lord Chaitanya said, somebody in here is not a devotee. És Úr Chaitanya azt mondta, hogy valaki itt bent nem bakta. I am not feeling the ecstasy that I'm feeling ordinarily. Somebody is in here. Nem tapasztalom azt az extázist, amit szoktam, úgyhogy valaki nem idevaló van itt. His ecstasy broke. He came to external consciousness, spoke in this way. Megtört az extázisa, és visszatért a külső tudatára, és ezt mondta. And Srivas, feeling guilty, he had to immediately speak up. És Srivas pedig hibásnak, bűnösnek érezte magát, ezért egyből megszólalt. He said, well, this brahmachari, he's very austere. És akkor mondta, hogy igazából itt van ez a brahmachari, aki nagyon lemondott. He only drinks a little milk and eats a little fruit. Csak egy kis tejet iszik, egy kis gyümölcset eszik. And Lord Chaitanya became very angry. Úr Chaitanya nagyon mérges lett. And he said, what qualification does he think he has to see my kirtan? És azt mondta, hogy mit gondol ő, hogy milyen képesítése van ahhoz, hogy lássa a kirtanomat. Does he think he's qualified just because he engages in austerities and drinks milk? Azt gondolja, hogy azért képesítés, képesített, mert lemondásokat végez, és tejet iszik. I'll have no such milk drinker in my kirtan. Ilyen tejívók ne jöjjenek az én kirtanomba. Very angry he became. Nagyon mérges lett az And Úr Chaitanya. he was listening the whole time, he was shaking out of fear. The brahmachari. És a brahmachari meg még mindig el volt rejtőzve, és hallgatta, hogy mit beszélnek róla, és így remegett. And within his heart, he began thinking, I must be such an offender. És a szívében elkezdte azt gondolni, én milyen nagy sértő vagyok. I must realize I have no qualification for being here. Meg kell értenem azt, hogy nincs képesítésem arra, hogy itt legyek. But the Lord is very kind. De az Úr nagyon kegyes. Somehow he's been so merciful to allow me to see that which I've already seen here tonight. Hát valahogy mégis lehetővé tette, hogy lássam azt, amit eddig láttam itt. But because I'm an offender, I should accept his chastisement. De mivel egy sértő vagyok, ezért el kell fogadnom a szídását. And therefore I will leave. Ezért el fogok menni. So he came out from hiding, És kijött a rejtek helyéről, exposed himself, and began walking to the door. felfedte magát, és elkezdett sétálni az ajtó felé. But Lord Chaitanya, who is the all-pervasive supersoul in the heart of all living beings, he could understand what was going on in his heart. De az Úr Chaitanya, aki a mindent átható felső lélek, tudta, hogy mi történik a szívében. He knew. Now he has the qualification. Ő tudta, hogy most már megvan a képesítése. Before he didn't, but now he has it. Előtte nem rendelkezett vele, de most már megvan. He's accepted my mercy. Elfogadta a kegyemet. And within his heart, he's thinking himself an offender. És a szívében azt gondolja, hogy ő egy sértő. Realizing he has no qualifications now. És megértette, hogy most már nincs képesítése. Therefore he said to the brahmachari, stop. Ezért azt mondta a brahmacharinak, állj meg, Come here. gyere ide. And he called him over and said, and he placed his lotus foot on his head. És odahívta magához, és a lótuszlábát a fejére tette. And said, do not think anymore that you have any qualification for my mercy and for being in this kirtan. És azt mondta, hogy ne gondold soha többet, hogy bármilyen képesítésed van arra, hogy megkapd a kegyemet, és ebben a kirtanban legyél. Because of your austerities. A lemondásaid miatt. Because of your simple eating. És azért, mert egyszerűen étkezel. Because of being learned in scripture. Vagy mert tanult vagy a szentírásokban. Even the sannyasis are not qualified if they do not take shelter of my lotus feet. Még a szanyászik sem képesítettek, hogyha nem vesznek menedéket a lótuszlábaimnál. But even the most fallen and degraded dog eater can become qualified simply if he takes shelter of my feet. De még a legelesettebb kutyaevő is képesítetté válhat, hogyha menedéket vesz
a lótuszlábaimnál. So do not think anymore that these were your qualifications. Ne gondol többet, hogy ez a képesítésed. And now simply accept my mercy. És csak fogadd el a kegyemet. So Lord Chaitanya accepted him, made him a confidential associate. És az Úr Chaitanya elfogadta őt, mint bizalmas társát. And he said, let the kirtan begin. És mondta, hogy akkor kezdődjön a kirtan. This is the qualification for entering in. Ez a képesítés, hogy belépjünk. It's a mystery És ez egy rejtély. for those who have no understanding of what devotional service is. Azok számára, akik nem tudják, mi az odaadó szolgálat. They cannot taste, Ők nem tudják megízlelni, they cannot understand. nem tudják megérteni. Only when the Lord reveals can one understand. Csak akkor tudja valaki megérteni, hogyha az Úr megnyilvánítja. And what is the qualification Lord Chaitanya is looking for to reveal them? És mi az a képesítés, amit az Úr Chaitanya keres? He's just simply looking for those who are eager to take His mercy. Csak azokat keresi, akik lelkesek, mohók, hogy elfogadják a kegyét. He's giving it to us before we are qualified. Azelőtt adja nekünk, mielőtt képesítetté válunk, Because He knows that have no other qualification. mert tudja, hogy nincs más képesítésünk. That is our qualification. Ez a képesítésünk. That is how merciful Lord Chaitanya is. Ennyire kegyes az Úr Chaitanya. Who can be more merciful? Ki lehet kegyesebb? Bhakti Vallabhpuri Maharaj quoted the verse, Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate, Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gorjashe Namaha. He's the most magnificent incarnation of the Lord because He's come to freely distribute what no other incarnation has ever come to distribute before. Ő a legnagy lelkűbb inkarnáció, azért, mert eljött, hogy azt odaadja, amit egyetlen egy inkarnáció sem osztott előtte. He's come to distribute the ecstatic mellows of loving devotional service to Him in the mood of the residents of Vrindavan. Azért jött, hogy odaadja az extatikus odaadó szolgálatot Vrindavan lakóinak a hangulatában. What is the mood of the residents of Vrindavan? Mi Vrindavan lakóinak a The hangulata? mood of the residents of Vrindavan is that they only think of Krishna. Vrindavan lakóinak a hangulata az, hogy csak Krishnára gondolnak. They only think of Krishna's pleasure. Csak Krishnának a boldogságára gondolnak. They only think of pleasing Krishna Csak arra gondolnak, hogy Krishnát elégedetté tegyék. by completely subordinating themselves to His desires. És teljesen alárendeljék magukat az ő vágyainak. But what is Krishna's desire? De mi Krishnának a vágya? Krishna's desire is to give pleasure to His devotees. Krishna vágya az, hogy boldogságot adjon a And baktainak. in Vrindavan, Krishna's desire is to completely subordinate Himself to His devotees. Vrindavanban Krishnának az a vágya, hogy teljesen alárendelje magát a baktainak. That is Krishna's desire. Ez Krishna vágya. How to understand that? Hogy értsük ezt meg? It cannot be understood by logic. Logikával nem lehet megérteni. It is very difficult to understand. It can only be understood when it's revealed. Csak akkor tudjuk megérteni, hogyha megnyilvánítja. There are different stages of knowledge, A tudásnak különböző szintjei vannak. of acquiring knowledge. There's pratyaksha, paroksha, aparoksha, adhoksaja, and a prakrita. Ezek a különböző szintjei a tudás megszerzésének. One first stage of acquiring knowledge is by direct sense perception. A közvetlen módja a tudásszerzésnek az az érzékfelfogás. And then there is paroksha, which one can acquire knowledge from hearing. Utána pedig a paroksa, hogy hallás által kapunk tudást. Yeah? Here we can hear from any authority. I should stop? Huh? Oh. Huh? Oh, I don't know. Mi a képesítés, hogy halljunk egy autoritástól? Someone speaks, we hear, we learn. Valaki beszél, és mi pedig hallunk és tanulunk. The next stage is called aparoksha. Következő szint aparoksa. It's that knowledge which is revealed through impersonal realization. Az a tudás, amit a személytelen megvalósításból kapunk. But obviously it is not complete. De nyilvánvalóan ez nem teljes. Then another stage is called adhoksaja. És utána pedig az adoksaja szint. The adhoksaja is that stage, that knowledge of the majestic features of the Supreme Lord. Az Úr nagyszerű vonásainak az ismerete. That knowledge cannot be understood also by
mental speculation. Ezt a tudást sem lehet mentális spekulációval megérteni. Just like there's that verse, Tapite Deva Padambujajaya Prasarala Sana Gritahevihi, is explained in the Srimad Bhagavatam, that unless one gets a drop of the mercy of the lotus feet of Krishna, he can never understand the greatness of Krishna's personality. Hogyha valaki nem kapja meg Krishnának a kegyét, akkor Krishna lótuszlábainak a kegyét, akkor nem értheti meg az ő nagyságát. Even if one performs severe austerities, még hogyha nagy lemondásokat is végez, studies the scriptures, still one can never understand Krishna. Vagy a szentírásokat tanulmányozza, akkor sem értheti meg Krishnát. Unless they get this drop of mercy from Krishna's lotus feet. Hogyha nem kapja meg a kegynek egy csöpjét Krishna lótuszlábairól. So the stage of adhokshaja is the understanding of the spiritual world. Az adhokshaja szintje az a lelki világ megértése. Mental speculation cannot bring us to that understanding. A mentális spekuláció az nem visz minket arra a szintre. That stage can only be revealed by mercy, by grace. Ez csak a kegy által érhetjük el azt a szintet. Just like the Lord appeared before Lord Brahma and revealed the expanse of the spiritual world to him. Mint ahogy az Úr megjelent az Úr Brahma előtt, és akkor kinyilvánította a lelki világnak a dicsőségét. After Lord Brahma performed divine austerities in order to satisfy the Lord. Miután az Úr Brahma lemondásokat végzett, hogy elégedetté tegye az Urat. So that is the stage of adhokshaja. Ez az adhokshaja szintje. But that is not the highest stage. De ez még nem a legmagasabb. There is a higher stage. Van még egy magasabb. It's called a prakrita. Az aprákrita. A prakrita is the stage that experienced by the residents of Vrindavan Dham. Az a szint, amit Vrindavan Dham lakói tapasztalnak. What is their knowledge? Mi az ő tudásuk? They have none. Nekik nincs tudásuk. Jnana sunya bhakti. Jnana sunya means they're devoid of knowledge. Jnana sunya azt jelenti, hogy mentes a tudástól. The highest state of knowledge is that state where one is devoid of knowledge. A tudás legmagasabb szintje az a szint, amikor valaki mentes a tudástól. What is the knowledge they are devoid of? Milyen tudástól mentesek? They do not know Krishna's majestic features. Ők nem ismerik Krishnának a fenségét. They only know Krishna as their friend. Csak azt tudják, hogy Krishna a barátjuk. Only know Krishna as their son. Hogy Krishna a fiúk. They only know Krishna as their lover. Krishna szeretőjük. That's all they know. Csak ezt tudják. That's all they need to know. Csak ezt kell tudniuk. That's all they want to know. Csak ezt akarják tudni. They don't even know that they are the greatest entities throughout the entire creation. Még azt sem tudják, hogy ők a legnagyszerűbb teremtmények az egész teremtésben. They don't know about the existence of something called Maya. Nem tudják, hogy létezik olyan, hogy Mája. All they know is Krishna. Csak Krishnáról tudnak. And all they want to do is give Krishna pleasure. És csak azt egyetlen dolgot akarnak, hogy boldogságot adni And all Krishnának. Krishna wants to do is give pleasure to them. És amit Krishna akar, az csak az, hogy őket boldoggá tenni. This is the mood of the service and the residents of Vrindavan experience. Ez Vrindavan lakóinak a hangulata, az ő szolgálatuk. There is a competition as to who can give greater pleasure. Versengenek abban, hogy ki tudja jobban boldogá And tenni. the Lord is very eager to satisfy His devotees. És az Úr nagyon szeretné elégedetté tenni a baktáit. So eager that when a devotee wants to see the Lord as his son, the Lord will become his son. Annyira mohó, hogy amikor az Úr azt akarja látni, hogy valaki tehát valakinek a bakta azt akarja, az Urat a fiaként akarja látni, akkor az lesz. Who can be a parent of Krishna? Ki lehet Krishnának az apja vagy anyja? Aham bija, what is it? Aham bija, I forgot the Sanskrit verse. I am the seed-giving father. Yes. I am the seed-giving father of all living beings, Krishna says. Én vagyok minden élőlény magot adó atya. So Krishna is everyone's father. So who can be the father of Krishna? Krishna mindenkinek az apja, de ki lehet Krishnának az apja? One can be the father of Krishna. Only one who Krishna accepts as his father. Csak az lehet Krishnának az apja, akit Krishna úgy fogad el. The Supreme Lord reveals himself only to those who qualify to be revealed. A legfelsőbb Úr csak azok előtt nyilvánítja ki magát, akik képesítettek arra, hogy megnyilvánítsa. The Supreme Lord is not known by expert explanations, by vast knowledge, nor even by much hearing. Az Urat nem lehet megérteni magyarázatok által,
vagy pedig sokat hallva róla. The Lord is revealed only to those whom He Himself chooses. Az Úr csak azok előtt nyilvánul meg, akiket ő saját maga kiválaszt. To such a person, the Lord manifests His own form. És az ilyen személynek az Úr megnyilvánítja maga formáját. And then the next verse is Nayamatma Balahanena Labhya Nacha Pramadat Tapaso Vapyalinga. The Supreme Lord cannot be understood by those who have no spiritual strength. És a legfelsőbb Urat nem érthetik meg azok, akiknek nincs lelki ereje. To those whose austerities are imperfect, Akinek a lemondásai tökéletlenek, or to those who are wild and careless. vagy azok, akik nagyon vadak. The Supreme Lord reveals Himself to those who always strive to achieve Him by the right means. A legfelsőbb Úr azelőtt nyilvánítja meg magát, aki próbálja a megfelelő módon elérni őt. Such persons can enter into the spiritual world. Az ilyen személyek tudnak belépni a lelki világba. So the Lord reveals Himself to those who have devotion. Az Úr azok számára nyilvánítja meg magát, akiknek van odadásuk. Those who are very eager to achieve this devotional service which the Lord came to reveal. Akik nagyon lelkesek, vagy mohók, hogy azt az odaadó szolgálatot elérjék, amit az Úr jött, hogy odaadjon. But how to become eager for it unless we haven't tasted it first? De hogyan váljunk mohóvá rá, hogyha nincs ízünk rá? Bhakti-Vallabha Puri Maharaj explained that point also very nicely. Bhakti-Vallabha Puri Maharaj nagyon szépen elmagyarázta ezt a pontot. He said we must understand how fortunate we are Megmagyarázta, hogy meg kell értenünk, hogy milyen szerencsések vagyunk. before we become truly fortunate. Mielőtt tényleg szerencsésé válunk, If we understand how fortunate we were to have been given this devotional service in the form of the holy name, hogyha megértjük, hogy milyen szerencsések vagyunk, hogy megkaptuk az odaadó szolgálatot a Szent Név formájában, the more we realize how fortunate we are, the more grateful we become for having been given it something so wonderful. minél inkább megvalósítjuk, hogy milyen szerencsések vagyunk, annál inkább hálásak leszünk, hogy ilyen csodálatos dolgot kaptunk. So Lord Chaitanya's method of distribution was to make us all fortunate. Az Úr Chaitanya módszere, ahogy osztotta a Szent Nevet, annak az volt a célja, hogy mindannyiunkat szerencsésebbé He tegye. came with all of His associates to give us a little taste. Azért jött az összes társával, hogy egy kis ízt adjon. And having experienced that little taste, then we have the qualification to get more. És amikor azt a kis ízt megtapasztaljuk, akkor van képesítésünk, hogy többet kapjunk. He made us qualified first. Először képesítettél ezt bennünket. Just like it says about Nityananda. If Lord Nityananda sees a little tear in one's eye when he chants the name of Gora, then he's immediately inclined to bestow all divine opulences to that person. És azt is mondják, hogy az Úr Nityananda, hogyha ő egy könycseppet lát valakinek a szemében, amikor az Úr Góra nevét énekli, akkor azonnal kész minden lelki gazdagsággal megáldani. Just that becomes our qualification. Csak ez lesz a képesítésünk. Bhakti-Vallabha Puri Maharaj also said, like faith, that's our qualification. Bhakti-Vallabha Puri Maharaj mondta, hogy a hit az a képesítésünk. If we just simply have a little faith by taking this name and chanting, and a tear comes to our eye of gratitude. Csak egy kis hitünk van, amikor éneklünk, akkor hálának a könycseppje megjelenik a szemünkben. In order to feel that gratitude, we must understand how valuable is the gift that has been given to us. És annak érdekében, hogy megértsük ennek a hangulatát, akkor kell értékelnünk, hogy milyen értékes ajándékot kaptunk. And if we don't experience that, then we have to hanker for it. És hogyha ezt nem tapasztaljuk, akkor ezután kell sóvárognunk. We have to become very eager for it. Why am I missing out? Nagyon mohónak kell lenni, hogy én miért hiányzik ez nekem. Just see others, you're getting so much mercy. Why am I missing out? Nézd meg, hogy mások milyen sok kegyet kapnak, én miért nem kapok. What is there in my heart that's preventing me from experiencing this? Mi van az én szívemben, ami nem engedő, hogy megtapasztaljam? I also want to experience how wonderful this bhakti is that Lord Chaitanya came to distribute. Én is meg akarom tapasztalni, hogy milyen csodálatos ez a bhakti, amit az Úr Chaitanya jött, hogy kiosszon. What's missing? Mi hiányzik? I must think I have some other qualification. Biztos azt gondolom, hogy van valami más képesítésem. I must be proud of something. Biztos büszke vagyok valamire.
Therefore, Lord Chaitanya says, Trinadapi sunichina, tarorapi suhishtana, amanina manadena, kirtaniya sadahari. You want to chant the holy name of the Lord constantly? This is how you can chant it. Ezért mondja az Úr Chaitanya Trinadapi Sunichena verset, és azt mondja, hogy ha mindig akarod énekelni a Szentnevet, akkor ez a képesítés kell. This is how you can taste it. This is how you become qualified. Így tudod megízlelni, és így válsz képesítetté. We have to give up all sense of pride. Fel kell adnunk az összes büszkeséget. I have no qualification. Nincs képesítésem. I am lower than the straw on the street. Alacsonyabb vagyok az utcán heverő szalmaszálnál. I have to be completely devoid of all false prestige. És mentes vagyok minden hamis büszkeségtől. I must be ready to offer all respects to everyone. És hajlandónak kellene minden tiszteletet felajánlani másnak. Taking a straw between my teeth and offering them all respects. Hogyha egy szalmaszálat veszek a számba, és akkor úgy minden tiszteletet ajánlok neki. And I should never expect any respect from myself. És soha nem várok el semmi tiszteletet magam iránt. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said this verse is Siddha Pranali for Gaudiya Vaishnavas. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur azt mondta, hogy ez a vers a Siddha Pranali a Gaudiya Vaishnavak számára. When he was sending his sannyasis to the west to preach, he preached to them on this verse. Mikor a szanyasziait nyugatra küldte prédikálni, akkor erről a versről prédikált. This is how you become qualified to preach. Így leszel képesített arra, hogy prédikálj. Because this is how one becomes qualified for the mercy of the Supreme Lord. Mert így válsz képesítetté a legfelsőbb Úr kegyére. Like a beggar, we go out to everyone, simply begging them, please take the mercy of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Mint egy koldus, kimegyünk, és mindenkinek könyörgünk, kérlek, fogadd el Sri Chaitanya Mahaprabhu kegyét. That was Lord Chaitanya's order to everyone. Bolo Krishna, Bhajo Krishna, Goro Krishna Shiksha. Tell everyone you meet, chant Krishna's names, worship Krishna, teach others about Krishna. Ez volt az Úr Chaitanyának a tanítása, vagy az üzenete, hogy énekelt Krishna nevét, és imád Krishnát, és tanulmányoz Krishna tanításait. Therefore we go out to preach the message of Chaitanya Mahaprabhu, introducing the holy name of the Lord to others. És ezért kimegyünk prédikálni az Úr Chaitanya Mahaprabhu üzenetét, és bemutatjuk másoknak a Szent Nevet. As Prabodhananda Saraswati describes, I think it's Chaitanya Chandamrita. He says we go out to everyone and we glorify them, thinking ourselves very, very low and fallen. Prabodhananda Saraswati azt mondja, hogy oda megyünk mindenkihez, és dicsőítjük azt a személyt, saját magunkat nagyon jelentéktelennek gondolva. My dear sir, you are very educated, learned, intelligent. Kedves uram, nagyon tanult vagy, és művelt, intelligens. You have all good qualities. Minden jó tulajdonsággal rendelkezel. And you may be asking me, what is your intention coming to me and speaking to me in this way? És lehet, hogy arra gondolsz, hogy most miért beszél nekem ez az ember ilyen dolgokat? Why are you being so humble? Miért vagy olyan alázatos? But actually I'm approaching you like a beggar and I'm begging you, please. Azért, mert koldusként közelítenek meg, és könyörgöm, hogy I can kérlek. see all of your wonderful qualities. Látom az összes csodálatos tulajdonságodat. Now please forget everything that you've learned up until now. Kérlek, most felejts el mindent, amit eddig tanultál. And simply turn your attention to the lotus feet and to the mercy of Sri Chaitanya Mahaprabhu. És figyelmedet fordíts Sri Chaitanya Mahaprabhu lótuszlábai felé. Like beggars, we go out preaching in this spirit. Mint a koldusok kimegyünk, és ebben a hangulatban prédikálunk. Ready to offer respect to everyone. És hajlandóak vagyunk mindenkinek tiszteletet ajánlani. And never expecting any respect for ourselves. És nem elvárni semmilyen tiszteletet magunknak. This is how we can understand Chaitanya Mahaprabhu's mood and his mercy. Így tudjuk megérteni Chaitanya Mahaprabhu hangulatát és kegyét. With Lord Chaitanya, our relationship with him is that of servant. Az Úr Chaitanyával a kapcsolatunk, ez a szolgának a kapcsolata. With Krishna, there are other relationships one can establish, but before we can get to that, first we have to become servant of Chaitanya Mahaprabhu. A Krishnával vannak más kapcsolatok is, amiben szolgáltjuk, de mielőtt arra rátérünk, akkor szolgálati kapcsolatot kell létesíteni Chaitanya Mahaprabhu. Advaitacharya, Nityananda, Shivas, Gadadhara, they all appeared as a servant of Lord Chaitanya. Advaitacharya és Úr Nityananda, Shivas és Gadadhar Pandit mindannyian az Úr Chaitanya szolgájaként That was their jelentek. only interest, simply to serve him, to give him pleasure. Csak ez érdekelte őket, hogy őt szolgálják és boldogságot adjanak neki. So we should also adopt that mood of serving his desire, serving his order.
És nekünk is el kell fogadnunk ezt a hangulatot, hogy az ő vágyait és az ő utasítását szolgáljuk. And it was Lord Chaitanya's desire that this holy name of the Lord be distributed to everyone. Ez volt az Úr Chaitanya vágya, hogy az Úr szent nevét mindenkinek kiosszák. We should understand this desire of the Lord. Sri Chaitanya Mano Bhishtam. We say, Meg kell értenünk az Úrnak ezt a vágyát. we understand that those who understand that the heart, the desire of the Supreme Lord, they can actually render service to the Supreme Lord. És meg kell értenünk, hogy azoknak a vágyát, akik szolgálják a legfelsőbb Urat. So we should understand the purpose for Lord Chaitanya's descent, especially on such an auspicious day as his appearance day. Meg kell értenünk az Úr Chaitanya alászállásának az okát, különösen egy ilyen kedvező napon, mint a megjelenési napja. We should look within our hearts and realize that our only qualification for taking part in this wonderful movement is that we are simply residents in the age of Kali and are most fallen. Meg kell értenünk, hogy az egyetlen képesítésünk, hogy ennek a mozgalomnak a részesei legyünk, az, hogy a Kali korszakban születtünk, és a legelesettebbek vagyunk. And in that spirit, one will become empowered. És ebben a hangulatban felhatalmazást kapunk. What is it? Kalir doshana de raja nastihiko mahadguna kirtanaya sadahai. Kirtanad eva krishnasya mukta sangam param vidyat. Yes. Age of Kali is an ocean of Kalir doshana de, ocean of all bad qualities, but it has one redeeming factor. A Kali korszak az a rossz tulajdonságok óceánja, de van egy felmentő tényező. That simply by chanting the names of Krishna, in this age, one can achieve all perfection, go back home, back to Godhead. Hogy egyszerűen Krishna szent neveit énekelve, ebben a korban elérheti valaki a tökéletességet, és visszamehet haza Istenhez. Kali Kalaya Nama Krishna, Kali Kalaya Dama Krishna Nam Sankirtan, Krishna Shakti Vina Nahitari Pravatana. What is that? Right? In the age of Kali, the fundamental religious principle is the chanting of the holy names of the Lord. A Kali korszakban az alapvető vallásos elv Krishna szent neveinek az éneklése. Unless one is invested with Krishna Shakti, this impotency of the Supreme Lord, he cannot distribute the glories of the holy name of the Lord. Ha valaki nincsen felhatalmazva Krishna Shaktiával, akkor nem tudja kiosztani ezeket a szent neveket. So we must actually desire to become invested with this potency so that we can very effectively distribute the holy name of the Lord. És vágynunk kell arra, hogy fel legyünk hatalmazva ezzel a potenciával, hogy nagyon hatékonyan tudjuk terjeszteni a szent And the éneklését. best way to have this potency is to always think oneself to be very fallen. És a legjobb mód, hogy ezt elő tudjuk segíteni, az, hogy mindig nagyon elesetnek tartjuk I think of magunkat. one lecture Prabhupada was once giving in Uppsala University. Prabhupada egyszer egy leckét tartott az Uppsalai Egyetemen, Prabhupada was talking about the Brahmins, and the four orders of life. He was speaking about Brahmins. Prabhupada 4 varnáról beszélt, és a brámanákról volt szó. And he was describing how the Brahmin is the first class man. És magyarázta, hogy Brahman az első osztályú ember. One antagonistic man in the audience said afterwards in the questions and answers, he said, "Why are you sitting on such an exalted seat?" És volt egy ellenséges ember a közönség sorai között, aki mondta, hogy az előadás után miért ülsz olyan magas széken? You must think you are first class man. És akkor azt mondta, hogy te biztos azt gondolod, hogy első osztályú ember vagy. Right? He was antagonistic, thinking Prabhupada was proud. He was Yes. speaking about the glories of Brahmins because he thought he was glorifying himself. Ilyen ellenséges ember volt, és azt gondolta, hogy Prabhupada büszke, és azt gondolta, hogy biztos azért beszélt a brámanák dicsőségéről, mert magát akarta dicsőíteni. And Prabhupada in total humility said, I'm not first class man. És Prabhupada teljes alázattal azt mondta, én nem vagyok első osztályú ember, He said, I am fifth class man. én 5. osztályú ember vagyok. Because I am simply a servant of the four classes. Mert én a 4 osztálynak a szolgája vagyok. This was Prabhupada's mood. Ez volt Prabhupada hangulata. Right? He said, I'm simply a servant of all other classes. I'm not first class man. How can you say this? Én az összes osztálynak a szolgája vagyok, nem vagyok első osztályú ember. Prabhupada had this mood. Prabhupádnak ez volt a hangulata. And because he had this mood, he was invested with the potency to spread the chanting of the holy name of the Lord. És mivel ez volt a hangulata, ezért fel volt hatalmazva azzal a potenciával, hogy terjessze a szent név éneklését. Prabhupada came to the west with straw in his teeth. Prabhupád szalmaszállal a fogai között jött el nyugatra. Like ready to accept anybody. Hajlandó volt mindenkit elfogadni. Others would criticize who Prabhupada was accepting.
Mások kritizálták, hogy kiket fogadott el Prabhupád. But Prabhupada accepted them, and because of his munificence, he bestowed upon them such wonderful qualities. De Prabhupád elfogadta őket, és a nagy lelkűsége miatt ezeket a csodálatos tulajdonságokat értékelte bennük. This is the example we must follow. Ezt a példát kell követnünk. If we actually want to become true servants of Lord Chaitanya, Hogyha az Úr Chaitanya valódi szolgáivá akarunk válni. if we want to become true servants of Lord Chaitanya, we have to become a servant of Lord Chaitanya. Akkor az Úr Chaitanya szolgájának a szolgájává kell válnunk. By becoming a servant of Lord Chaitanya, then we could become qualified to get Lord Chaitanya's mercy. De hogyha az Úr Chaitanya szolgájának a szolgájává válunk, akkor leszünk alkalmasak arra, hogy megkapjuk a kegyét. We should never think that we're so exalted to be called servants of Lord Chaitanya. Soha nem szabad azt gondolnunk, hogy olyan magas szintűek vagyunk, hogy az Úr Chaitanya szolgái vagyunk. A very elevated position. Nagyon emelkedett helyzet. Only the most elevated devotees can actually achieve this position. Csak a legemelkedettebb bakták érhetik el ezt a helyzetet. Therefore, Nityananda has come to distribute service to Lord Chaitanya. Ezért jött az Úr Nityananda, hogy kiossza az Úr Chaitanya szolgálatát. It is Nityananda who went out and to the most fallen and distributed Lord Chaitanya's divine benediction. És Úr Nityananda jött ki, és ő osztotta ki az Úr Chaitanya isteni áldását a legelesettebbeknek. Lord Chaitanya would not accept everyone. Úr Chaitanya nem volt hajlandó bárkit elfogadni. The offenders would not get Lord Chaitanya's mercy. A sértők nem kaphatták meg az Úr Chaitanya kegyét. But Nityananda was so merciful De az Nityananda olyan kegyes volt, that even the offenders would be delivered by his mercy. hogy az ő kegyéből még a sértők is meg felszabadultak. If Nityananda, because he's such a dedicated servant to Lord Chaitanya, says to Lord Chaitanya, please accept him. Hogyha az Úr Nityananda, mert ő annyira elkötelezett szolgálja az Úr Chaitanyának, azt mondja valakire, hogy kérlek, fogadd őt el. Lord Chaitanya cannot refuse. Úr Chaitanya nem tudja visszautasítani. That is why Lord Chaitanya appeared with his associates. Ezért jelent meg az Úr Chaitanya a társaival. And therefore it is the mercy of these two, Lord Chaitanya and Lord Nityananda, who appeared on the horizon of Gaudadesh to freely distribute this love of God. Ezért ők ketten jelentek meg Gaudadesh horizontján, azért, hogy szabadon osszák az Isten szeretetet. Nityananda, he is the original spiritual master. Úr Nityananda az eredeti lelki tanítómester. And the spiritual master, our spiritual master, he is representative of Nityananda. És a mi lelki tanítómesterünk az Úr Nityananda képviselője. He has come to this world, as Srila Prabhupada came to this world, to accept everyone, even the most fallen. Azért jött ebbe a világba, hogy, mint ahogy Srila Prabhupada is azért jött ebbe a világba, hogy a legelesettebbeket is elfogadja. And to make us qualified by his mercy. És képesítetté tegyen bennünket a kegye által. If we simply take that position Hogyha csak elfogadjuk ezt a helyzetet, as having no other qualification than having received the mercy of our spiritual master, hogy nincs más képesítésünk, és így megkaptuk a lelki tanítómesterünk kegyét. mercy of Srila Prabhupada, Srila Prabhupada kegyét, mercy of Lord Nityananda, az Úr Nityananda kegyét, then we can get the mercy of Lord Chaitanya. akkor megkaphatjuk az Úr Chaitanya kegyét. And when we get the mercy of Lord Chaitanya, És amikor megkapjuk az Úr Chaitanya kegyét, Eshe Brindabani Radhe Swami Pabi Darashan Gora Kripa Halehe. If we want to understand the pastimes of Radha and Krishna in Vrindavan, first, Gora Kripa Halehe, we have to get the mercy of Lord Chaitanya. hogyha meg akarjuk érteni Radha Krishna ketteléseit Vrindavanban, akkor először az Úr Chaitanya kegyét kell megkapnunk. We should become very eager for this mercy on his day, on this auspicious day. És ezen a napon nagyon mohová kell válni erre a kegyre. We should make this our fervent prayer. És ez kell, hogy legyen az imánk. Help us, please, help me understand that I have no other qualification than simply being a recipient of your mercy. Kérlek, segíts, nekem nincs más képesítésem, de szeretném megkapni a kegyedet. And make me qualified Kérlek, tegyél képesítetté, so that I can distribute this mercy for the welfare of others. hogy tudjam terjeszteni ezt a kegyet mások érdekében. Then devotional service will be understood. Akkor meg fogjuk érteni az adott szolgálatot. This is the only way to enter in, to open up the jar and enter in and taste the sweetness of the honey. És csak így lehet kinyitni az üveget, és bemászni az üvegbe, és megízlelni a mézet. Otherwise, we continue to lick outside Másképp csak az üveg külsejét nyalogatjuk, and lament. és iránkozunk. No taste.
nincs íz. No. We have to find the secret for opening the lid and tasting. Meg kell találnunk a titkát, hogy kell kinyitni a fedőt és megízlelni. And Lord Chaitanya came to make the secret accessible to everyone. És az Úr Chaitanya azért jött, hogy mindenki számára elérhetővé tegye ezt a titkot. Devotional service is very difficult to understand, but He's made it very easily accessible in this age of Kali Yuga. Az odaadó szolgálatot nagyon nehéz megérteni, de ő nagyon könnyen hozzáférhetővé tette ebben a kalikorban. This is the purpose of Lord Chaitanya's descent. Ez az Úr Chaitanya alászállásának a célja. And I think we'll stop here. És itt meg fogunk állni. Thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram.